There is a purpose that's been there within you. Ezzel a meglepetés dallal nyitotta meg Malawi 2017-es szépség királynője a fotókiállítást Kisvárdán. Az Ismerd meg a világot című kiállításnak a konferencia központot helyett, ezzel is segítve a város kulturális életét. Malawiban volt egy olyan jellegű találkozó, ahol a szegény árva gyerekeket nevelték, itt fotók, fotózásra, a természet megfigyelésére, és ebből az anyagból született egy gyönyörű kiállítás, amit láthatunk ott a mindennapi életről, élethelyzetekről, illetve hát itt van a Malawi szépség királynője, aki egyben missziót tölt be, tehát Malawit próbálja bemutatni a diák, itt kisfelei diákoknak, illetve Magyarországnak. A kiállítást a 2005 óta Malawiban is tevékenykedő Földkelte Kulturális és Környezetvédelmi Egyesület szervezte. Úgy láttuk, hogy eljött annak az ideje, hogy ha már meglátogat minket teljesen más apropókból is Malawi szépség királynője, akkor felkérjük őt arra, hogy mutassa be azt ottani kultúrát, egy kicsit tisztítsuk azt a képet, ami az afrikaiak fejében Magyarországról van. Ugyanez fordítva egyébként, mert ugye a magyaroknak is egy más felfogása van az afrikaiakkal kapcsolatban, ez a kiállítás ezt szeretné orvosolni és tisztítani ezt a képet mindenképpen. Ezért olyan fotókat mutatnak be a kiállításon, amelyeket az ott élő gyerekek készítettek egymásról. Nos, mi egy nagyon boldog ország vagyunk, melegszívű afrikaiaknak is hívnak minket. Ezek a fotók azonban az országnak csak a szegény részét mutatják be, ezért azt mondanám, hogy 90%-ban fedi a valóságot. Viszont tény, hogy vannak nálunk is problémák, úgy mint a szegénység, az éhezés vagy a legnagyobb probléma, a túlnépesedés. Ezeket maximálisan visszaadják ezek a fotók, hiszen nem idegen, külföldi profi fotós készítette a képeket, hanem azok a gyerekek, akik ezeket átélik. A szépség királynőnek májusban tovább kell adnia a koronát, de létrehozott egy saját szervezetet, amellyel példakép szeretne lenni a Malawiban élő lányoknak, és küzd a gyerekkori házasságok és terhességek ellen.